Babits Mihály Jónás könyve. Mondta az Úr Jónásnak: kelj fel és menj Ninivébe, kiálts a város ellen. Nagy ott a baj, megáradt a gonoszság, szennyes habjai szent lábamat mossák. Szólt, és fölkele Jónás, hogy szaladna, de nem hová a mennybeli akarta, mivel rühellé a prófétaságot, félt a várostól, sivatagba vágyott, ahol magány és békesség övezze sem, hogy a feddett népség megkövezze. Kerülvén azért Jáfó kikötőbe hajóra szállott, mely elvinné őt Tarzisz felé, s megadta a hajóbért, futván az urat, mint tolvaj a hóhért. Az Úr azonban szerzett nagy szelet, és elbocsátá a tenger felett, s kelt a tengernek sok nagy tornya akkor hulló és ingó kék hullámfalakból, mintha egy új Ninive kelne hullna, kelne, s percenként összedőlne újra. Forgott a hajó, ketté tört az árboc, deszkaszál nem maradt hű deszkaszálhoz. A görcs hajósok eszüket veszítve minden terhet bedobtak már a vízbe, s míg arcukba csapott a szörnyű sóslé, ki a maga istenét üvölté. Jónás mindent kiadva, elcsigázva letámolygott a fedélközi házba, le a lépcsőkön a hajófenékre, s ott zuhant bódult félálomba végre, gurítván őt az ázott rengő padlat. S így lőn, hogy a kormányos belebotlott a deszkákat vizsgálva, s rája szólt: mi dolog ez, hé, te nagy alható? Ki vagy te, kelj föl, s kiálts a keserves istenedhez, talán ő megkegyelmez. Vagy istened sincs? Mondd, miféle nemzet szült? Nem te hoztad ránk a veszedelmet? Mely város van folgárának büdös, s e fene vízen át velünk mi végre jössz? És ő mondané ki: zsidó vagyok én, s az egek istenétől futok én. Mi közöm nékem a világ bűnéhez, az én lelkem csak nyugodalmat éhez. Az Isten gondja is nem az enyém, senki bajáért nem felelek én. Hagyjatok itt megbújni a fenéken, ha süllyedünk, jobb itt fulladni nékem. De ha kitesztek még valahol élve, tegyetek egy magányos erdőszélre, bihol makkon tengek, s keserű medgyen békében, s az Isten is elfeledjen. De a kormányos dühhel csapta vissza: mit beszélsz itt erdőről össze-vissza? Hol itt az erdő, és hová tegyünk ki? Innen csak a tengerbe tehetünk ki. Ki is teszünk, mert nem tűröm hajómon az ilyet, akit mit tudom, mi bűnnyom. Már biztos, hogy te hoztál bajba minket. Magad mondod, hogy Isten átka kerget. Ha Isten üldöz, az ördög se véd meg. Hé, emberek, fogjátok és vigyétek ezt a zsidót! És már 8 marok ragadta, nehogy hajójuk süllyedjen miatta, mert nehéz a kő, és nehéz az ólom, de nehezebb ki titkos súlyú bűnnyom. Jónás azonban jajgatott, s nyögött, s meglóbálták a tenger fölött: vigyázz, hóruk, pusztuljon, aki nem kell! S nagyot locsant, megcsöndesült a tenger, mint egy hasas szörny, mely megkapta étkét. És már a görcshajósok térden csúszva két rét görbetbe sírtak, és hálákat adtak, könnyelmű áldozatokat fogadtak, s a messzeségben föltűnt a szivárvány. A víz simán gyűrűzött, mint a márvány. A
Az úr pedig len készített vala Jónásnak egy hatalmas cethalat, és elküldte tátott szájjal, hogy benyelni halacs vizet vederszám nyelve mellé, minek sodrán fejjel előre hosszant Jónás simás egészben úgy lecsusszant gyomrába, hogy fején egy árva haj nem görbült, s ájultából csak hamar fél ébren pislogott kába szemmel a lágy vizes halszagú éjszakába. És így jutott a szörny lét belsejébe, vakringások eleven bölcsejébe, és lakozék három nap, három éjjel a cethasában, hol éjfél a déllel egyforma volt, s csupán a gondolatnak égre kigyózó lángjai gyúlattak, mint fullat méből pince tűz, ha támad. És könyörge Jónás az ő urának a halból mondván. Kiáltok te hozzád, haj meg Isten! Mélységből a magasság felé kiáltok, káromlok, könyörgök, a koporsónak torkából üvöltök. Mert dobtál vala engem a sötétbe, és tengered mélyébe vettették be, és körülvett a vízek veszedelme, és fű tekeredett az én fejemre. Bő hullámaid átnyarkaltak rajtam, s egyetemet fenekébe hultam, a világ alsó részeibe szállván. Ki fentcsücsültem vala koronáján. Én, aki Jónás voltam, ki vagyok már? Ki titkaidat tudtam, mit tudok már? Kényére hány vett hánykódó vized, s nyálkás húr záraiba zárt a cet. S lélegze Jónás, mivel hogy kifulladt, sűrűn szíván kopoltyúját a halnak, mely csupa lüktetés és verdesés volt, s a vízből nyert lélegzet mind kevés volt, a roppant haltest lihegve dobogva szokatlan súlyát ide-oda dobta kínjában, míg Jónás émelyekves étlen tovább üvöltött a bűzös sötétben, s vonítva, mint a farkas a veremben nyögött. Bezároltattál, Uram, engem, sötétségbe, sarakaljába tettél, ragyogó szemed elől elvetettél. Mindazonáltal szemeim vakodva nem szűnik nézni te szent templomodra. Sovár tekintetem nyilát kilőttem, s a feketeség meghasadt előttem. Éber figyelmem erős lett a hitben, akárhogy elrejtőzöl, látlak, Isten. Rejtőztem én is előled hiába, utánam jöttél tenger viharába. Engedetlen szolgádat meggyötörted, magányos gőgöm szarvait letörted, de mennél csúfabb mélybe hull-e szolgád, annál világosabb előtte orcád. Most már tudom, nincs mód futni tőled, s ki nem akar szenvedni, kétszer szenved. De te se futhatsz, Isten, én előlem, habár-e halban sós hús lett belőlem. Ekkor nagyot ficánkodott a cethal, Jónás meg visszarúgott dupla talppal. S új fájdalom vett mindkettő hatalmat, a hal Jónásnak fájt, Jónás a halnak. És mond a Jónás. Kitáncoltat engem, ki az, aki nem hágy pusztulni csendben? Besóztál görgő tengeret savával, s csapkodsz, mintha játszanál csigával, mert megfogyatkozott bennem a lélek. De az én uram akará, hogy éljek, edének kíván engemet a pásztor, s megszabadított a rothadástól. Jössz már, uram, jössz, záraim kizárod, s csahos szókkal futok zargatni nyájad. Mert imádságom eljutott te hozzád, és végigjárta a magasság hosszát. Csapkodj hát, csapkodj ostorozva bölcsen, hogy amit megfogadtam, el ne felejtsem. Mert aki éltét hazugságba veszti, magát a boldogságtól elrekeszti. Így szólott Jónás. Eljött a negyednap, és akkor az úr parancsolta halnak,
mely Jónást a szárazra kivetette, vért, zsírt, epét okádva körülötte. És mondta az Úr Jónásnak másodízben, kelj fel és menj, mert én vagyok az Isten. Menj a nagy Ninivéig, meg se állj, s amint elébe írtam, prédikálj. És fölkele Jónás, menvén Ninivébe, melynek 3 nap volt járóvidéke. 3 nap taposhatta azt akárki, s kanyargós utcáiból nem talált ki. Menvén hát Jónás, első nap kiére egy sátrakkal telt csillagforma térre, s az árusok közt, akik vadszakállát, logykos, rongyos és ragadós ruháját, ahol helyetvünk kórusban nevették, kiáltott, mint az Úr meghagyta ekként. Halld az egek urának, Istenének kemény szózatját, nagy Ninive, térj meg, vagy kénkövekkel ég föl ez a város, s föld alá süllyed 40 napra mához. Így szólott Jónás, s szeme vérbe forgott, kimarjult arcán verítéke csorgott, de az árusok csak tovább nevettek, alkuttak, csaltak, öröltek vagy ettek, s Jónás elszelelt búsan és riadtan az áporodott olaj és dinnye szakban. Másod estére másik térre ére, a színészek és mémesek terére, kik a homokon illegve kigyóztak, s szemérem nélkül a nép előtt csókoroztak. Ott Jónás a magas ülés sorok csúcsára hágván, olyat bődült bozontos szakálla, hogy azt hitték a színre, mika lép. Mohón hökkenve némult el a nép, míg Jónásból az Úr eképpen dörgött. Retteg nagy Ninives tarts bűnbánva böjtött, 39-szer megy le még a nap, s Ninive napja lángba vérbe kap. S az asszonyok körébe gyűltek akkor, s kísérték Jónást bolondos csapattal. Hozzásimultak, halbűzét szagolták, s mord lelkét merengbe szimatolták. Így ért az asszonyoktól közrevéve, 3. nap a királyi ház elébe, ott már tudták és várták, és bevitték egy nagy terembe, hol aranyteríték mellett hevertek a hatalmasok, nyüzsgvén köröttük szép rabszolgasok, és mesztelen táncoltak ott a szolgák, vagy karddal egymást ölték, kaszabolták játékul. Jónást meg egy cifra oszlop tetejébe tették, hogy szónokoljon, és jövendője végét a világ. És Jónás akkor egy iszonyú átkot kiáltva a királyra, s udvarára, s az asszonyokra, és a palotára, s a színészekre, és a mémesekre, s az árusokra, és a mívesekre, s az egész Ninivére mindenestül. Leugrott és az őrökön keresztül kitört, s a termen ács a szoborerdőn, csarnokon, folyosókon és a kerten, tavat megúszva, rácsokon lekúszva, s a vízvezeték csatornán lecsúszva, utcán és bástyán fal mentén haladva, rohant ki Ninivéből a szabadba, egyetlen látomással dúlt szívében, hogy kőkövön nem marad Ninivében. S méne a pusztába, hol a sáskák, a gyérfű zöldjét mind levásták, hol ki a forró homokba lépett, jó saru nélkül a talpa megégett, ott megfogadta, 38 napig böjtölve s imádkozva ott lakik, s nem mozdul még nem messze, kénköves lángoktól lenne az ég veres, s hallanék, hogy a föld egyszerre szörnyet dördül, s a nagy vár tornyai ledőlnek, s úgy elpusztul minden Ninivei, maga és apja, s anyja, fia és lányai, húga, öccse, nénye, bátyja, mint hajdan a Jeroboám családja. És azon túl, 38-ból visszamenve, a napokat számlálja vala rendre,
kiáltozván az úrhoz. Halt hatalmas, híres bosszúálló, szavamra hallgass! Elküldtél engem férgekhez a férget, kik engedelmed nélkül, friskád nélkül éltek. Én inkább ültem volna itt a pusztán, sorvadva, mint ma, gyökéren és sáskán. De bölcs jámborság néked, mint a pélva, mert vétkesek köz cinkos, aki néma. Atya fiáért számot ad a testvér, nincs mód nem menni, ahova te küldtél. Csak hogy a gonosz fittyet hány a jóra, lám megcsúfoltak egek alkotója, szolgádat pellengérre állították, mert gyönge fegyver, szózat és igazság. Nincs is itt haszna szép szónak s imának, csak harcnak és a hatalom nyilának. Én Jónás, ki csak a békét szerettem, harc és pusztulás prófétája lettem. Harcolj velük hát, uram, sújtsd le őket, írd ki a korcsfajs gonosz nemzedéket, mert nem lesz addig igazság se béke, míg gőgös Ninive lángja nem csap az égre. És elmúlt egy hét, és kettő, három, négy, öt, és már a 38. nap eljött, jött a reggel és a dél és az este. Jónás egész nap az ég alját leste. S már a láthatár elmerült az éjben. S egy árva ház sem éget. Mert látta az Úr, hogy ott egyik-másik szívben még Jónás szava kicsirázik, mint a jó magha termőföldre hullott, s pislog, mint a tűz, mely titkon kigyulladt. Gondolta, van időm, én várhatok, előttem szolgáim a századok. Fújják szikrámat, míg láng lesz belőle, bár Jónás ezt már nem látja a dőre. Jónás majd elmegy, de helyette jő más. Így gondolá az Úr, csak ezt nem tudta Jónás, s azért felette megharagúvék. És mondta, mikor ide kijövék, s azóta napról napra, s egyre többen jöttek a városból kérdezni tőlem, kicsit gúnyolva, kicsit félve bánva, hány nap van hátra még, s én számról számra közlém pontosan, s most szégyenben hagytál. Hazudtam én. És hazudott a naptár, és hazudott az Isten, ezt akartad, bűnbánók jó szándékát megzavartad, hiszen tudtam, kellett volna tudni, azért vágytam hajón Tarziszba jutni, mert te vagy, aki fordít rosszat jóra, minden gonosznak elváltoztatója. De már az én lelkem vedd vissza tőlem, mert jobb nekem meghalnom, hogy sem élnem. Tudni való pedig itt, hogy kimenve a városból Jónás ül vala szembe, napkeletnek, város ellenében, árnyékban, mert egy nagy levelű töknek indájott fölfutván, egy kiszáradt, hőségtől sújtott fára, oly árnyat tartottak, ernyőt eltikkadt fejére, hogy az alól leshetett Ninivére, fátlában a nagy fények fontak. Örül-e Jónás, mód felett a töknek. Aztán egy reggel, hajnaltájra, szerzett a Nagyúristen egy kicsinke férget, mely a töknek tövét megrágta volna,
és tette, hogy indája lekonyulna, levele megpörögve kunkorodna, s az egész tök elaszva szomorodna. Oly vékonnyá fonnyadt, ami nagyra felnőtt, nem tartott többet sem árnyat, sem ernyőt. És akkor az Isten szerze meleget, s napkeleti száraz tó szeleket, s lőn, hogy a nap hépsége Jónás fejét megsütötte, s megcsapván felette bágyattá szédítette, úgy, hogy immár úgy érzi minden körülötte himbál, mintha megint a hajón volna, gyomra kavargott, gyötrőn égette szomja, s ezt nyögte csak. Lelkem, vedd vissza, kérlek, mert jobb már, hogy meghalljak, sem, hogy éljek. Mondd az Úr Jónásnak. Lásd, valóban méltán busulsz, s vádolsz-e haragodban a széles lombú kövér tök miatt, hogy hűs árnya fejedről elapadt. S felelt Jónásból kitörvén a méreg, méltán haragszom azért, míg csak élek. És mondta akkor az Isten, te szánod a tököt, amely egy éjszaka kelt, s egy másik éjszaka elhervadott, amelyért kezed nem munkálkodott, melyet nem ápoltál, nem neveltél, lombja alatt csak lustán elhevertél. És én ne szánjam Ninivét, mely évszázak folytán épült valafel, melynek tornyai vetekedve kelnek, mely mint egy győztes harci tábor terjed a sivatagban, s utcái, mint képeskönyv, amit a történet írt, nyílnak elém. Ne szánjam Ninivének ormát, mely lépcsőt emel a jövőnek, a várost, mely mint egy fákja égett nagy korszakokon át, s nemzedékek éltek fényénél, s nem bírt meg vele a sivatagnak annyi vad szele, s melyben élt sok százszor ezer ember, munkálva dolgát téve türelemmel, ő sem tudja, s kiválasztja széjjel, mit rakott jobb, s mit rakott bal kezével. Bízd azt reám, majd szétválasztom én. A szó tiéd, a fegyver az enyém. Te csak prédikálj, Jónás, én cselekszem. Ninive nem él örökké, a tök sem, s Jónás sem. Eljön az ideje még, születni fognak újabb Ninivék, s jönnek új Jónások, mint egy töknek magvaiból új indák cseperednek, s 40 nap, 40 év, vagy 1000 annyi, az én szájamban ugyanazt jelenti. Így szólt az Úr, és Jónás hallgatott. A nap az égen lassan ballagott. Messze lépcsős tornyai Ninivének a hőtől ringatva emelkedének. A szörnyű város, mint zihálva, roppant, eleven állat, nyúlt el a homok.
Jónás imája. Hozzám már hűtlen lettek a szavak, vagy én lettem, mint túlárat patak, oly tétova céltalan, parttalan. S úgy hordom régi sok hiú szavam, mint a tévelygő ár, az elszakadt, sövényt jelző karókat, gátakat. Ó, bár adna a gazdag patakom sodrának medret, biztos útakon vinni tenger felé, bár verseim csücskére tőle volna szabva rím, előre kész, s mely itt áll polcomon, szent bibliája lenne verstanom, hogy ki, mint Jónás, rest szolgálja hajdan bujkálva, később, mint Jónás a halban. Leszálltam a kínoknak eleven süketés forró sötétjébe, nem három napra, de három hóra, három évre vagy évszázadra. Megtaláljam, mielőtt egy még vakabb és örök cethal szájában végképp eltűnök, a régi hangot, s szavaim hibátlan hadsorba állván, mint ő súgja, bátran szólhassak, s mint rossz gégémből telik, és ne fáradjak bele estelük, vagy még az égi és ninivei hatalmak engedik, hogy beszéljek.